Apám szerint itt is lehet rendesen élni. De én nem hiszek neki. Amint befejeztem a gimit, húzok külföldre. A nővér a legjobb barátnője is kiment spanyolba a pasiával. Azt mondja, hogy soha nem akarok visszamenni. A volt osztálytársam közölte, hogy az anyja egy idióta. Az apja meg elment valami ős az átkeresni. Ő meg utána megy. Végül is... Anna már csak jobb, mint ami itthon van. Az unokatesom meg azt írta Facebookon, hogy valahol Kenyában találta meg a szerelmet. Kubában! Hogy? Végül is nekem is sikerülhet. Martin Pajti meg valahol Ausztriában mosogat egy nyugger paradicsomot. Hát simán megéri. Még a három műszakkal együtt is. A volt barátom csak ugye semmire kiment Rotterdamba utca zenésznek. De még így is jobban keres, mint a szüleim együtt. Az unokatesom Finnországban babysitter. Egymással a szemközti házban. Fefe meg a lépcsőházból. Rezidens Londonban. Emlékszem, mindig mesélte a viccet, hogy... Tudjátok, mik mond egymásnak öt magyar, amikor találkoznak Londonban? Doktor? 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 Akkor... Igazából... Mindenki kit van, aki számít. Néha megnézem őket a Facebookon. Mindegyik egy külön kis világ. Jól el vannak, a maguk most megtalált a nagy boldogságában. Anyám persze tartóztatnak. A nagybátyám meg küldenek. Nekem meg mi van itt? Kötelező olvasmány. Vörös Marti. Ja, itt halnod meg élned kell. Kösz. Szóval nem az a kérdés, hogy megéri-e kimenni. Azt nem tudom, hogy mi a francért érni meg itt van. Hazádból, hogyha még bírod. Ne menj el, ó magyar! Hogy menekülj, lesz mindig ok. És mindig, hogy maradj! Itt áldozat. S vajon mi ott? Bevándorló lehet. Ja, migráns. Nem tudtad végül, melyik a súlyosabb kereszt? Ez a föld régóta ugar. Terméketlen. Sivár. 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 Ez a föld sivár. De... Van még ki zenét szerez? Ja, csókolom, Rotterdamban. És színházat csinál! Hát, a mosogatás is tök jó színház. Csak a ritmusra kell odafigyelni. És megfogom a tányért, megmosom a tányért, csúrgatom a tányért, megtörlöm a tányért, és kész van a tányér. És megfogom a tányért, megmosom a tányért, csúrgatom a tányért, megtörlöm a tányért, és kész van a tányért. Tarirarám, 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 tarám. Tarirarám, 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 tarám. Tarirarám, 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 tarám. Lehet, hogy nem jön jobb soha. És megúszhatják a vétkesek, s te bűnhődsz vétlenül. Maradj! Mert meg kell védeni, kinek nincs is hova. Legyen szegény. Homeless! Hajléktalan! Zsidó! Meleg! Roma!
Sina meleg Róma, nem ordítasz soha, cigány muzik, ugye mindest takarodj a háza. Ja, meg a kerítés. Ez frontvonal. Ez harcmező. És még így is otthonod. Rácsimul minden régbe járt terep. Kamaszkodod. Taposhatnak röhögve mind az összes elvedem. De szétolvadnak a szavak az anyanyelveden. Láng. Vér. Csók. Szív. Anya. Szűz. Bazd meg! A bírod még magyar! Légy viszketősebb! Mint aki az álmában is vakar! Viszek egy szívet, viszek egy májat. Viszek egy kívülbelül lakhatatlan tájat. Viszek egy csúnyán beszopott mesét. Viszem a leges-leges legutolsó esőt. Viszek egy búval bevetett földet. Viszem a pirosat, a fehéret, a zöldet. Mit bánom? Úgyis elviszem lazán. Elviszem magammal átom a hazám. Amíg élek, uton leszek. Használni akarom a szívemet. A fejemben szólal meg majd, ha csengetsz. Édes hazám. Szerettem. Yeah.